szenvedő embertársainknak van ilyen vére. Ilyenek lehetnek a neurodegeneratív kórképek, vagy a rák is magasabb stádiumban. Itt is látható már egy kezdődő rollnizódás, viszont ami nagyon érdekes, az ez a láncfüzérszerű alaktani megnyilvánulás, ahol túlzott állati eredetű fehérjefogyasztás során összeragadnak, láncszerűen összeragadnak a vörösvértestek. Mikroorganizmusokat is látni az élő vércsebben, a sötét látóteres mezőben. Ugye nagyságukból kifolyólag elsősorban baktériumokat, élesztő gombákat, meg különböző nagyobb gombákat, mint például ezt a Aspergillus családból származó rostos talluszt. Nagyon sok olyan fajta készülék van, ami energoinformációs kvantum készülék, a kvantumorvoslásban használható. Egy ilyet szeretnék én is mutatni, mi ilyennel dolgozunk, plazmagenerátortól kezdve. Van egy hologramgenerátora, az egész szíve ennek a gépnek diagnosztikailag, terápiailag. Egyrészt diagnosztikusan képesek vagyunk 5-10 perc alatt analizálni egy emberi szervezetet, akár távúton is, elegendő a név, a földrajzi hely, a pontos lakcím, az időpontja annak, hogy mikor született, és egy aktuális kép. Mint utóbb kiderült, akár 4-5 éves kép is elegendő. 5. dimenzióban működik maga a rendszer, és meg lehet nézni mind fizikai, energetikai, mind információs és spirituális szinten, egy bizonyos problémakörben, hogy hol vannak azok a lelki-szellemi attitűdök, amelyek azt a fizikai testet megváltoztatják. Újra kiemelném az alaphitvallásom, ami a mindennapi gyakorlatban használok, a függőleges világkép. A durva testünk, a legdurvább testünk, a fizikai testünk nem képes információ és szoftver nélkül megbetegedni, meggyógyulni sem, de egészségesen maradni. Itt pontosan ezek az ok-okozati viszonyok derülhetnek ki a diagnosztikus részében, viszont a terápiás részében képesek vagyunk aranykolloidos csepp imprintre, tehát képesek vagyunk individuális olyan fajta információs holografikus cseppeket készíteni a betegnek, ami csak róla szól. A terápiás rendszerekben körülbelül 5 éve használom a COD terápiás protokollokat is. Nagyon jó kapcsolatban vagyok Dávid professzor úrral, és most a terápiás modulban szeretnék pár olyan dolgot mondani, ami a súlyos, krónikus, degeneratív kórképekben mindenképpen ott kell, hogy legyen, mint terápiás oszlop, hisz minél súlyosabb egy betegség, minél magasabb például a daganatnak a stádiuma, annál nagyobb a disztorzió, annál nagyobb a diszharmónia abban a szervezetben minden szinten, és egyre nagyobb terápiás ösztüzet kell alkalmaznunk ahhoz, hogy valami fajta sikert elérjünk. Egy 4. stádiumos, áttétes stádiumban lévő beteget nem vagyunk képesek annélkül meggyógyítani, ha a lelki-szellemi előkép nincs feltárva, és valamilyen szinten nincs elkezdve, oldva, és valami fajta megoldást, akár kinéziológus, akár lélekgyógyász, akár szellemsebész, akár egy nagyon jó onkopszichológus, amiből már hála Istennek egyre több van, de ezen komplex munka nélkül nem vagyunk képesek legmagasabb stádiumú betegségeket meggyógyítani ebben a branchban. Desztillált víz. Információs szinten teljesen lenullázott vízről van szó, ugye a szervezetünkben desztillált víz nincsen. Hosszú távon semmiképpen, de átmenetileg időszakos kezelésekként rendkívül jó méregtelenítő, hihetetlen eredményeket lehet ezzel is
elérni. Vannak kollégáim Csehországban és Szlovákiában, orvos természetgyógyászok, akik a desztillálás során képesek lecsökkenteni annak a víznek a deutérium tartalmát is. Erre vannak hideg és meleg eljárások, és ebben nem szeretnék belemenni, mert ez egy külön monotematikus előadás lehetne, és 65-70%-os terápiás sikerekkel gyógyítják az ilyen magasabb harmadik-negyedik stádiumos betegeket, ami egy óriási szám. A pívízről mindenki hallott, ugye pívízből viszont van bőségesen a szervezetünkben, hisz minden az. A pívíz egy hexagonális struktúrájú víz, amit a szervezet, hogyha csapvizet innánk, csak úgy a sejtfelületi hártyáján nem lenne képes bejutni, hisz ott apró pici akvaporinos vízcsatornák vannak, és pontosan úgy van, úgymond a sejtfal kifalazva, hogy az a csatorna hexagonális struktúrájú vizet képes, tehát az alacsony klaszterszámú vizet képes átengedni. A csapvíz pedig egy magas klaszter, mikor a H2O molekulák ilyen nagyobb szigetszerű formációkban ott gyülekeznek a sejt közötti térben, de nem tudnak bejutni aktív hozzáállása nélkül a szervezetnek magába, a sejt belsejébe, és erre viszont energiára van szüksége a szervezetnek, amit a mitokondriumokból, ATP termelésből nyeri, hogy lehasítsa ezeket a klasztereket, és azok át tudjanak a vízcsatornákon jutni a sejt belsejébe. Ez gyakorlatilag a pívíz. A pívíz nem más, mint strukturalizált víz egy hexagonális hatos rendszerben. Ki ne ismerné a Somlyai Gáborunk, biológusunknak a fergeteges találmányát, a csökkentett deutérium tartalmú vizet. Ha jól emlékszem, ha jól tudom, akkor házi állatoknál, macskáknál, kutyáknál gyógyszerként van forgalomban már Magyarországon. És egy brilliáns ötlete volt annak idején, hogy rájött, hogy ugye a víz az nem egy egyszerű víz, hanem a H2 molekulák mellett van ott azért nehéz vízfrakció is, deutérium és trícium formájában. Nagyon költséges az eljárás, azért talán ilyen drága még mindig ez a víz, viszont hatékony, jól működik, és a klinikai vizsgálataik több mint meggyőzőek. Ugyanis kiderült az, hogy a vízből egy daganatos sejttelep a deutérium frakciót próbálja felhasználni az anyagcsere folyamataihoz. Ergo, hogyha lecsökkentjük a deutérium tartalmát a víznek, akkor egy sor olyan fajta látványos és jótékony pozitív tulajdonságot érünk el egy daganatos beteg emberi szervezetben, amik ide vannak felsorolva. Oxigénterápia. Ugye a legelején beszéltünk arról, hogy a daganatos sejtnek és a szövetnek a mikrokörnyezete az egyértelműen oxigénhiányos, savas. Ahol elsavasodik a környezet, ott mindig hiányzik az oxigén. Ez a közeg az úgymond oxidatív stressz, és gyakorlatilag minden egyes krónikus, súlyos, civilizációs betegség, amit nem vagyunk képesek gyógyítani a hivatalos, konvencionális orvoslással, ott az oxigén, mint additív, kiegészítő terápiás oszlopként meg kell, hogy jelenjen, hisz Otto Warburg már elmondta a történést, hogy a kétszeres Nobel-díjas úriemberről van szó, hogy a oxigén hiány az eredendő alapja és okozati viszonyban van az oxidatív stressznek a kialakulásával, ami viszont már a táptalaja a neurodegeneratív kórképeknek, a daganatoknak, a metabolikus X-szindrómának, stb. Mi egy szlovák származású osztrák orvosnak a találmányát használjuk, 1980-ban alakította ki dr. Engler a ionizált oxigénes vizet. Itt gyakorlatilag van egy diagnosztikus része a történésnek, ahol a pozitív és negatív ionok egyensúlyát, aktuális egyensúlyát képes megmérni a gép. És személyre szabva
egy olyan fajta kevert, ionizált oxigént juttatunk vissza egyszerű inhalációs technikával, maszkon keresztül, az orron át, a légutakon át a szervezetbe, ami ezt a milliót, amiről eddig is beszéltünk, képes feljavítani. Egyrészt rendbe rakja az interstíciumot, a hibernált mitokondriumokat feléleszti, és regenerálja és stabilizálja a sejtfelületi hártyáját. Az étrend ugye nagyon-nagyon fontos, nem szeretnék itt maradni, nincs sajnos annyi időnk. Mi az étrendi megválasztásban két vonalat képviselünk daganatos betegeknél, az egyik a Gerson életmódnak az alapjai. Jó magam 5 éves kapcsolatban vagyok az Egészségforrás Alapítvánnyal, és több mint 4 éve járok rendszeresen havi szinten a Pilisbe, a Dobogókőre, a Gerson központba vizitelni a betegeket. A másik történet viszont az, mivel Csallóközből származom, ott azért a vörös húsok fogyasztásának abszolút kultusza van. Ott nagyon nehéz egy 65-70-80 éves aggastyánkorban lévő daganatos beteget, magasabb stádiumban lévő daganatos beteget arra rávenni, hogy hagyja abba egyszer csak hétfőről kedre azokat a táplálkozási szokásait, stb. Viszont rendkívül jól használható a paleolit étrend. Metabolikus X-szindrómában, magasabb stádiumú daganatos betegeknél mindenképpen gyulladás csökkentő, értisztító, antiszklerotikus, van, szerintem közvetve van egy oxidatív, stressz ellenes hatása, kíméli magát a hasnyálmirigyet is. Magasabb stádiumú daganatos betegnél viszont csak fehér száraz húsokat és halat preferálunk, a zöldségek és a gyümölcsök. Ott lehet vegyíteni a Gerson elemeket ezzel a történéssel, és még mindig jobb, még hogyha nem is ideális, egy ilyenfajta étrendet kialakítani speciálisan egy ilyen betegnek, mint hogyha megengednék neki, hogy azt tegyen, amit eddig evett. Mindig azt szokom mondani a betegeimnek, hogy attól lett beteg XY, ami kijött a száján, tehát az ugye a szó, és annak az előképei a gondolat és az érzés, meg ugye hát a gondolat és az érzés szüli és vagy a szavat, és utána a cselekvést, meg hát amit berakott a szájába, és ugye elsősorban az étrendjű és a fogyasztási szokásairól van szó. A levek, kiemelném ennél a szlájdnál, hogy nem centrifugálunk, hanem présgépezünk, nem több ezres fordulaton dolgozunk, hanem maximum 100-110 per perces fordulaton, ami a préselőgépeknek a technikája, és ilyen ikerhengeres mágneses technológiáknak köszönhetően a nutríciós indexe is, a tápláltsági táplálékindexe is annak a lényege teljesen más. A második dolog meg talán természetes, hogy biominőségű zöldséget és gyümölcsöt használunk. Mi a Biocontrol Kft. Zöldségeit és gyümölcseit 80 kilométerre van Dunaszerdahelytől, Győr-Moson-Sopron megyében, ha még jól tudom, az még oda tartozik. Enzimterápia. Ki ne ismerni a Wobenzim, a Flogenzim és a Wobemugoz, esetleg a Megazim nevezetű termékeket. Lényeges momentum az, hogy itt, ahogy a véráramba jut egy daganatos sejt kolónia, annak van egy fibrinburka, ami egy speciális fehérje. Ez saját fehérje a szervezetben, ezáltal az immunrendszer azt nem ismeri fel. Ezt mindenképpen meg kell bontani, és ugye a enzimterápia lényege az, hogy az ott lévő fehérje bontó proteolitikus enzimek képesek legyenek behasítani ezt a védőpajzsot, és ezáltal föltárják az igazi opportunista, nem betolakodót, hisz az a daganatos sejt végül is a miénk volt egykor. A daganatterápiában, főleg a súlyos, magasabb stádiumokban lévő betegeknél a legdrágább sajnos, de a Wobemugozt szokták használni. Pontosan az véget, mert a tripszin, himotripszin, ami
ami a két proteolitikus hasnyálmirigy enzim itt nagyságrendekben különbözik. A másik dolog a bromeline és maga a vobemugoznak az ékszere, maga a thymus kivonat. Béltisztítás mind az egész tápcsatorna tisztításáról, mind pedig a beöntő készülékekről és a beöntésekről szó van. Nem szeretném, biztosan sokat hallottatok, óriási irodalma van, 80 évvel ezelőtt maga Gerson doktor volt az, aki a lájtos pörkölésű biokávé beöntéseket preferálta. A lényeg az, hogy egy teljes tápcsatorna tisztítás, egész szakaszt érintő béltisztítás és egy beöntés között azért van terápiás különbség és indikációs különbség. A beöntéseknél megcélozzuk a vért, ugye itt van nagyon sok olyan fajta érhálózat van, ami közvetlen rákapcsolódik egyrészt a nagy vérkörre, a szisztémás vérkörre, másrészt pedig a máj kapu erébe viszi az innét fölszívódó anyagokat, és gyakorlatilag csak ezt a területet öntjük be, az itt felszívódó anyagoknak vértisztító, bélfal, nyirok érrendszertisztító hatása, és közvetlenül bejutnak magába a májba is ezen a kapuéren keresztül, és például a biokávénak a főzetében lévő cseranyagok, azok képesek a májban lévő apró epe útrendszereknek a falában lévő sima izomzatot összehúzni, ezáltal tisztítani azt a belső területet. Ide tartozik ugye még maga a májpakolás és a szelektív májtisztítás is. A 24 órás ciklusban délután 1 és 3 óra között szinte abszolút nem dolgozik a májunk. Ezt egy daganatos beteg magasabb stádiumban nem engedheti meg. Kihasználjuk